Idősebb Máté Sándort újra szeretném a pályára kérni, mert az előbb történt egy kis hiba. Bocsánat, Máté Sándor. Igen, aki már egyszer versenyzett, önt volt a pályán. Ő nem volt pályabejáráson, és emiatt én szeretnék neki egy lehetőséget biztosítani arra, hogy még egy futamot fusson. Amennyiben kívánja. Menjél is, hogy... Őt ne kérdezzük, amennyiben akarja, akkor futhat egy újabb futamot, kijavítandó az előző hibát. Akkor viszont Tari András következik. Kérem szépen Tari András papírját. Kérem szépen Tari András papírját. Tari András után következik Veres József. Azt mondják, a hangom is egy kicsit más lett, én szerintem annyira nem lett más. Vagy igen? Üdvözlöm a versenyzőt, van-e valami kérdése? Nem is lehet. Kezdjük el a kihajtást. Hát a versenyző juhászember megkezdi a juhok kihajtását a karánból, mint ahogy azt minden áldott nap reggelente szokták. Itt több alkalommal is, mert ahány versenyző, annyiszor kell ezt a feladatot elvégezni. Láthatjuk azt, hogy a pásztorok a lehető legnagyobb kímélettel állnak hozzá a jószághoz. A kutyájuk is általában úgy van tanítva, mert hiszen ez a megélhetésük alapja, hogy jó egészségben gyarapodjanak a juhok. Következő akadály az a szűkítő lesz. A szűkítőn kell ezt az 50 darab juhot átpasszírozni. Az előzőekből nyilván sok mindent láttak a következő versenyzők, és rájöttek arra, hogy a nagyon lassú, kíméletes munka jobb eredményt hoz, mint a nagy vehemenciával történő zenemű.
szép a magyar nyelv, ugye menni, rohanni, futni, jelen esetben pedig ballagni kellene a birkának keresztül a szűkítőn, a Csík zenekar zenéjére, ami csöndesen a háttérből szól. Ezek a birkák még úgyse hallottak szájharmonikát. Következő feladat, ezt tapsoljuk meg, mert az egyik legszebb szűkítőn való áthajtás. Balról kell ezt a dranka elemet elhagyni, 360 fokban megkerülni a juhokkal. A Máltai keresztbe egyenesen kérek behajtani, és egyenesen keresztül az egészet. Teljesen egyenesen az egész farkát át kell hajtani. Igen. A következő akadály, ezt a szalmacsotokot kell balról elhagyni, a kettő között áthajtani a farkát, majd pedig a behajtás. Megnyerték. Korábbi direkt nem vetted el róla?